150, jobb egy, majd 50, bal 11, majd híd előtt a fék, mert a bal 44 csúszik, és abból jön a jobb 123, a jobb 123-ból türelmes, ból a sima balból a jobb 22, majd a bal 3 az rövid, majd a sima bal a padló, majd 100, a sima jobbból a bal 2, majd sima jobbból a bal 2, majd sima jobb és 50, bal 2, majd sima jobb és 50, jobb 33 tempó, és 50 kitérő, jobb 33 tempó és 50 kitérő, jobb 2-ből a bal 3-ból a jobb 1 szűk lesz, álljunk meg. Jobb 2-ből a bal 3-ból a jobb 1, majd a jobb 22 tempó, majd a sima bal, és az 50, bal 1 vége ki, mert a bal 1-ből a jobb 2 áthuppan, a bal 1 vége ki, mert a bal 1-ből a jobb 2 áthuppan, bal 1-ből a jobb 2 áthuppan, ne húzza ide. Majd 80 levége nagyfék, bal 4 gumi, 80 levége nagyfék, bal 4 gumi, csúszhat. Bal 4 gumiból a jobb 44 gumi, majd a 20, a bal 45 vége bent gumi, közepe törik, a bal 45 közepe törik, és a végét bent tartod, mert abból jön a jobb 4 gumi le, majd a bal 33 gumi bent tartból a jobb 5 gumi csúszik, hidas. Majd a bal 112 elejető közepe gumi, ból a jobb 2, majd a sima bal, majd a bal 11 tő a hídig, majd a 200 és a sima bal gumi, és a híd dob, és előtte a fék, mert a jobb 2 gumi, híd előtt a fék, bal, sima bal gumi, és híd előtt a fék. Megállsz, azt, de szép volt. Jó, majd 50, sima bal tő, hosszú, majd 50, sima bal tő, hosszú, majd 50, jobb egy gumi, ne billentsen ki. Majd a jobb egy gumi, majd a 100 és a tábla előtt a nagyfék, majd a bal 12 dob, gumi mögé hídon figyelős, a bal 12 ott hídon figyelős, majd a jobb 11 gumi és 150, majd a bal 11, majd 100 és kitérő, bal 11 és 100 és kitérő, jobb egyből a bal 2 felkiáltó jelesből a jobb 1 az csúszik. Jó volt, hát. 50 jobb 2 lehető, szigorú, a jobb 2 lehető, szigorú. Milyen nyomban. Majd a 100, bal 3 rövid 2 gumi, majd az 50. Rosszul mentem bal a kanyarba. 11 törik a híd után, majd a jobb 11 gumi, majd a sima jobb lehető, jobb 11 gumi, majd a sima jobb az lehető, majd a bal 1 gumi, majd a jobb 1 gumi, majd a sima bal az hosszú, majd a sima bal az hosszú, majd a sima bal, majd 100, bal 2 gumiból, a jobb 22 gumiból, a bal 3 szigorú gumi felkiáltójeles, jobb 22 gumiból, a bal 3 gumi szigorú felkiáltójeles, ból a jobb 11 vége ki, mert a jobb 2 az gumis, majd 50 jobb 3 gumi szigorú, jobb 2 és 50 jobb 3 gumi szigorú, majd a bal 12 tő, jobb 3 szigorú, majd a bal 12 tő, majd a jobb 2 gumi, majd a bal 2 gumi bent, mert a jobb 12 gumi, majd a bal 11 gumi, majd a 150, jobb 1 és a fehéren a fék, mert a jobb 5-ből a bal 5 a szűkre csúszik, tiszteljük meg a féktávot. Bal 5 a szűkre csúszik, majd 100. 100 jobb 2 gumi, szép volt. 100 jobb 2 gumi, majd a bal 21 2 gumi. Bal 21 2 gumi, majd a sima jobb és 50. Jobb 11, 50, sima jobb, majd 50, jobb 11, majd a 80, a bal 1 az kistő. 80, a bal 1 az kistő, majd a sima bal, a bal 1 az kistő.
majd a sima bal, majd a jobb kettő gumi sodorhat, a jobb kettő gumi sodorhat, majd a bal kettő törik gumi a hídon, ból a jobb egy, ból a bal kettő gumi hosszú, majd a jobb egy gumi, ból a jobb ívből a jobb egy gumi, jobb egy gumi, jobb ív, jobb egy gumi, majd a sima bal a gumi, majd 50, jobb ív gumiból a bal egy gumi, majd a 100 és a bal ív, menjen, 100 és a bal ív, ügyes volt, 100 bal ív, majd 100 sima bal, 100 sima bal, majd 20 jobb egy kis tőből, a bal 2 erős gumi, jobb egy kis tőből, a bal 2 erős gumi, bal 2 erős gumi, majd a bal egy gumi, bal a sima jobb gumi, vége emel, sima jobb gumi, vége emel, majd a jobb egy gumi, majd a sima bal az padló, a sima bal az padló, majd a jobb ív vége a jobb egy a háznál, a jobb ív vége a jobb egy a háznál, majd 50, a jobb 2 gumi koszosból, a bal egy gumi, jobb 2 gumi koszosból, a bal egy gumi, bal a jobb 11, bal 2, bal egy gumi, majd a jobb 11-ből a bal 2 nem látod, lehet koszos, bal a jobb 13 a hídra szűk, a jobb 13 a hídra szűk, majd a bal 111, bal 111, majd a sima jobb az padló, majd a bal egy az nagy tő és 50, a bal 2 sodorhat, a bal 2 sodorhat, szigorú, majd az 50, a jobb 2 gumi emel kívül fa, a jobb 2 gumi emel kívül fa, majd a bal egy az picitő, Azt a kurva írva, hogy nagyon csúszik. majd a bal egy az picitő, majd a jobb 2 gumi koszos, majd a jobb ív vége a sima jobb a bukkanon, majd 20, a jobb 2 picitő a teknőből, a bal 1, jobb 2 picitő teknőből, a bal 1, majd a bal ív, majd a jobb ív, majd a bal 1 tő nagyfék, majd jobb 3 szigorú köves, nem tő, a bal 1 tő nagyfék, majd jobb 3 szigorú köves, nem tő, nagyon nem tő, akkor tő, bal 3 rövid gumi, majd 50 bukkanon előtt a nagyfék, majd bal 33, a hídra koszos, bal a jobb 44 gumi csúszhat, a jobb 44 gumi csúszhat, 100 fel, bal 11 gumi, 100 fel, bal 11 gumi, majd a sima bal hosszú, majd a jobb ív és a bal ív, majd a sima bal az hosszú, majd a bal ív és a sima bal a bukkan után a jobb 11 hosszú, sima bal, majd a bukkan után a jobb 11 az hosszú, a jobb 11 az hosszú, Picitő. 50, felkiáltójelet koszos, jobb 3 lassú, menjen, bal 11, majd bal 11, bal 11, majd bal 11, majd 50, jobb egy picitő, 50, jobb egy picitő, majd a sima bal az padló, jobb egy picitő, majd a sima bal az padló, majd a 150, a sima balból a bal 112, a 2-es gumis erős, bal 112, 2-es gumis erősből, a jobb 22 gumi, a jobb 22 gumi jön ebből, a bal 112 gumis erősből, a jobb 22 gumi, majd a bal 11, a bal 11, majd 30, jobb 2 gumi koszos szigorú, majd a sima bal, és a bal 11, és a sorompódán a nagyfék már a jobb 4 szigorú a murvára. A jobb 4 szigorú a murvára, és innen figyelünk a defektre is. Még több koncentrációt, ügyes leszel. Jobb 22, ez az, semmi gond. Jobb 20, bal 1, bal 1, majd megint bal 1, majd a sima jobb, de 100 fel, majd a sima jobb, majd a 80, bal 13 tempó, bal 13 tempó, bal 13 tempó, majd 50, jobb 34 bent, jobb 34 bent, itt a kanyarunk, a jobb 34 bent csúszik, a bal 33, észre lesz a két kanyar, jobb 34, jó, bal 33, vezessél, majd 50, jobb ív vége a jobb 222, a jobb ív vége a jobb 222, jobb 222, jobb 222, majd a 30, a bal 11, 30, bal 11, majd a jobb ív, a 30, bal 11, majd a jobb ív, majd az 50, bal 1 erős, a bal 1 az erős, majd a jobb 212, 211, a jobb 211, majd az 50, a bal 1-ben a fék, mert a jobb 33, 50, bal 1-ben a fék, mert abból jön a jobb 33, bal 1-ben a fék, mert a jobb 33-ból a bal 2, jobb 33-ból a bal 2, jobb 33-ból a bal 2, majd a sima bal vége, bal 123, sima bal vége, bal 123, 23 a vége, majd a 20, a jobb 3,
20, a jobb 3, 20, a jobb 3, majd a sima jobb, és a 50, és az 50 végen nagy fékvel, a bal 55 lassú árok, vissza árok kívül belől, bal 55 lassú árok mindenhol, lassú, észszel, türelmes, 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 türelmes vagy, ügyes vagy, jobb egy, ügyes, jobb egy, majd 50 sima jobb, majd a balív, innen figyelsz, jobb egy, sima jobb, jobb ív, sima jobb a bukkanon, jobb ív vége, sima jobb a bukkanon, majd szar, majd sima bal, majd jobb ív, majd szár, meredek előtt a fék, mert a jobb 15 cél, meredek előtt a fék, mert jobb 15 cél, jó, bravo, faszos voltál.